Are you sweet Hollywood? The bad cop said, oh you're the good. I'm addicted to your shame on me. Hollywood News Agency. Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Ez itt a Hollywood Hírügynökség, és beszéljünk egy kicsit a változásról. Múlt héten csütörtökön kipróbáltam egy újfajta műsorformátumot, amit már rég meg akartam valósítani. Mert a mozi egy drága, és az időnk még drágább, és emiatt sok ember nem tudja igazán megnézni az év összes fontosabb filmjét. Viszont ettől függetlenül szeretnék tudni, hogy mi az, amit mindenképpen fontos tudni ezekről a filmekről, úgyhogy ehhez mérten én összeraktam egy ilyen kis gyors talpaló videót. Mi az, amit látatlanban is érdemes tudnod a Csillagainkban a hibáról. Na most a reakció az pontosan olyan lett, mint vártam. Na most bárki, aki az interneten dolgozik, pontosan tudja, hogy a nem megszokott, általában hisztérikus reakciókkal jár, és beletelik egy jó időbe, mire kiderül egy új műsorfajtáról, hogy tényleg rossz-e, vagy csak a változás sokja okozta a negatív reakciókat, viszont ez a helyzet elgondolkodtatott. Létezik-e olyan felfogás, ami megkönnyíti az új befogadását nekünk? Mert azért lássuk be, hogy nekünk, mint embereknek az egyik legnehezebb élmény feldolgozni a változást. Megvan az élet és minden szép és jó, de semmi sem marad, nyugtalan barátok jönnek, mennek, szerelmek kapadnak ki, az egész folyamatos küzdelem újra meg újra ismétlődik, új konfliktusok, új kihívások, és az egész közepén találunk valamit, ami jó, és csak úgy jó, de nem, az sem marad jó, mert jön Hollywood, aminek muszáj filmet csinálni belőle, és az egész újra A változás szar dolog, de létszükséglet, hogy helyén tudjuk kezelni, mert ha belegondoltok, semmi sem statikus ebben a világban. Minden változik folyamatosan, kicsit vagy nagyon. A sejtösszetételed, a gyümölcshústartalom, a társadalmi berendezkedésünk és a bioszféra is. Minden! És ahhoz, hogy ezt ne folyamatos tragédiaként éljük meg, nem kell más tennünk, csak elfogadnunk, hogy a változás nem tulajdonság. Folyamat igen, tulajdonság nem. Gondoljatok bele, ha a kedvenc bandát kiad egy albumot, ami más, mint a megszokott, nem a banda változott meg, nem az album változott meg, te nem tudod vagy akarod újraértékelni a szeretetedet. A megszokottól való eltérés feléd intéz elvárást, hogy megkeresd, van-e minőség, szerethetőség, érték az adott albumban. Ez valami, amire nem mindenki hajlandó, de ettől az album nem lesz rossz. A változás nem a lényegi része. A hangzás, a szöveg, a ritmus viszont az, legyen az bármennyire szokatlan is. És hogy miért beszélünk most erről? Nos, azért, mert ez fordítva is abszolút igaz. Mert az utálatot tárgya is ugyanúgy, legyen bármennyire kártékony, minősíthetetlen, vagy egyszerűen csak alávaló, ha valami szokatlannal rukkol elő, magadat fosztod meg egy lehetségesen jó élménytől, hogyha nem állsz készen újraértelmezni az utálatod alapját. És így jártam én a Transformers szériával. Ti is tudjátok, hogy világéletemben az egyik legprimitívebb, legkártékonyabb, rasszista, szexista, butaszar szériának tartottam egy tisztes garmadányi indokkal alátámasztva. Egészen idáig. A Transformers 4 ugyanis, és ezt nekem is abszolút be kell látnom, nem csak hogy jó, hanem művészi értékét tekintve az egyik legmélyebb dadaista mesterműve Hollywoodnak, amit ebben az év ezredben elénk pakolt. Így akkor most nézzük meg, mitől lesz példátlanul zseniális a Robotok 4. A történet szerint ebbe az alapfelállásba érkeznek főbb karaktereink, így már nincs más hátra, ellen kell állniuk a gonosz, hogy a végkifejlet során nincs semmi, nincs történet, nincsenek dialógusok, nincsenek karakterek. Csak dolgok törnek össze az egyetemes harmónia végtelen transzcendenciájában. Sikerült! A Transformers széria végre feladta minden keretét, és már meg se próbál film lenni. Esküszöm, ez a legtökéletesebb művészi döntés, amit valaha láttam. Történet? Nincs! Minek? Az emberek vadásznak a robotokra, de nem is az emberek, hanem egy űrbéli casting iroda, aminek van egy megállapodása egy divatháznak öltözött fegyvergyártó céggel, ami Galvatron meg bomba, de kit érdekel ez? Dialógusok? Minek? Minden egyes karakter csak és kizárólag azt mondja, amit éppen csinál, vagy ami a funkciója. Vigyázz! Mágnes! Felemeli a fémet, aztán visszadobja. Ez a mondat egy az egyben elhangzik a filmben annak a segítségére sietve, aki nem tudja, mi az a mágnes! Én egy nagy robot vagyok! Sok fegyverrel! I did not see that coming. Nincs egy fél mondatnyi dialógus ebben a filmben, ami nem az események leírásáról szól. Tökéletes, zseniális, művészi meta. Minden karakter egy olyan történetet magyaráz, ami nem létezik. Érzitek-e már a művészetet? Szerintem érzitek. Az a lágyan maró hányinger, ami éppen halad visszafelé a gyomrod felén, azaz. És persze mondhatnátok, na de Michael Bay azért annyira nem inkompetens, hogy egyáltalán ne használjon forgatókönyvet. Tévúton jártok! Michael Bay nem inkompetens, Michael Bay zseniális. Letépve magáról a filmdramaturgiáról
dramaturgia szükségtelenül folytogató láncait megalkotta végre valahára azt a filmet, amire mindig is vágytunk. Semmi más, csak dolgok törnek össze. 2 és 3 órán keresztül! És amúgy fontos megértenünk, hogy vannak itt dolgok, amik érdekesek lehetnének. Illegális bevándorlás, idejét múlt patriotizmus, technológiai egyeduralom, stb. De egyikről se beszélünk, mert mindegyik témára ráesik valami, ami összetörik. Egyszerűen ez a Michael Bay eszencia. És a nem létező karakterekkel is ez lenne a helyzet, ha léteznének. Itt is minden letisztult, minden sallang eltávozott. Az egyik főgonosz vesztegzárnak hívják, mert van egy vesztegzára! A robotok mostanra már csak az önmaguk igazolásaként szerepelnek. A közös mozizáson megpróbáltuk visszafejteni, hogy melyik robot milyen a jelleme, stb. És a 2 darab tulajdonság, amit fel tudtunk hozni mindegyiknél, az az, hogy milyen járgánnyá alakul át, és milyen a színe. Íme a legendás hős rózsaszín tricikli. Talán egyedül Optimus a kivétel, aki, mint ahogy az minden tisztes amerikai vezetőtől és felfedezőtől elvárható, kiegészül az a roppant hősies elvárással, hogy új nemzeteket fedezzen fel és a nyakukba üljön. Ennyi, nem azt hinnéd, hogy a dinobotok megjelenésével kiszélesedik az univerzum, amit ezek a filmek feldolgoznak, de nem, max annyit magasodik, amennyit a nyakcsigójájuk elbír. A dinobotok békés, természetszerető nép voltak, egészen addig a pillanatig, amikor el nem érkeztek a... És az emberek... A női karakter ellentétben a széria korábbi részeivel most már nem is humanoid. Csípőből le van vágva mindenfajta személyisége, most már csak 2 láb, egy segg és egy fehér ruha, ami valamiért soha nem hajlandó összekoszolódni. És a srácok? Mark Wahlberg és Chase Doki egyetlen és mindent meghatározó központi konfliktusrendszere egy intergalaktikus fasz összeméregető verseny. Hallod, nyilván az enyém. Dehogy is, hát nézd már erre rá! Nem, azért nyilvánvalóan az enyém. Ugyan már, hogyha ebből a szögből nézed, akkor láthatóan... És ha még csak ennyire lenne áthallásos a konfliktusuk. Pontosan úgy van felépítve a konfliktusuk, mint hogyha azon vitatkoznának, hogy kidugja meg a szőke csajt. És mivel a szőke csaj Wahlberg lánya, igen hamar eldöntődik ez a kérdés. Ennyi, mind felesleges, mind üres, mind egyé vált az univerzummal. Gyerekek, tudom, hogy nem a leghosszabb részen valaha, de erről nem lehet többet mondani. A harcok lazák. Látványosak, az akció teljes mértékben rendben van, igazából nem rossz nézni ezt a filmet. De garantálom, hogy átérzed a film mélyebb művészi értékét, ha magadévá teszed a zen buddhista filozófiai tanításait a semmi definíciójáról, közel vallásos élményben lesz részed. Vallásos, ha mondom! Vicc nélkül, ha soha egy Transformers filmet nem láttál, de azért valamelyest érdekel, hogy miről szól ez a dolog, ezt a filmet nézd meg, de nagyon. Esküszöm, hálás vagyok a szerkesztőségnek, mert ha nem nézzük meg együtt ezt a filmet, talán kihagyom életem egyik legdurvább akciófilm élményét. Értékelhetnénk, de mit? Na de mindegy, menjünk tovább, mert vannak remek híreink is ezen a héten. Magyarországra jön Schwarzenegger. Október 12-én egy egész napos ilyen siker napkeretei közt lesznek életmód és szakmai útmutatás előadások a Sportarénában. Itt fog fellépni Schwarzi is, aki egy előadást fog tartani arról, hogyan lett osztrák falusi betyárból politikai terminátor. Ezt megtudván én rárepültem a lehetőségre, és sikerült is 4 darab Izmos vagyok könyvcsomagot szerezni nektek. Ez a neve, tartsatok ki, melyek egy meghívót is tartalmaznak, hogy egy adott szektorból végig tud nézni Schwarzi előadását. Nyilván nem magyarul fog előadni, de lesznek fordítógépek is. Ez szerintem egy baromi jó lehetőség, meg egy tök érdekes dolog, úgyhogy én nagyon örülök neki, hogy a szerkesztőség 4 darab tagját ki tudom küldeni erre a rendezvényre. Úgyhogy játszunk is! 4 darab könyvcsomagot és a hozzájuk tartozó meghívót tudok kisorsolni azok között, akik itt YouTube-on vagy Facebookon válaszolnak a napi kérdésünkre. Igen, sajnos a megosztós játék már nem legális, de tudjátok, hogy ez ilyen is jól esik. Szóval akkor jöjjön a napi kérdésünk, amire válaszolni kell. Mi az életedben, aminek sosem szabad megváltoznia, aminek az újraértelmezése a legtöbb nehézséget okozna neked? Neked. Kedden fogunk sorsolni, úgyhogy addig, illetve nyereménytől függetlenül azután is jöhetnek a válaszok YouTube-on vagy Facebookon. Igen, most Twitteren nem. Hajrá, hajrá! Én Szirmai Gergely voltam, jövő héten újra találkozunk. We are the robots. We are the robots. We are the robots. Nézefőnök, minden tök jól ment, de a rohadt nap még mindig folyamatosan változik a videón belül, nagyon kellenének azok a lámpák meg a sötétítés. Jó.
Jó. Na, most már... Főnök? Itt van?